Alapvetően nincs munkaerőhiány a kereskedelemben, legalábbis ebben a régióban, a multiknál és a kisebb üzletláncoknál is van elég dolgozó. A bérek viszont nagy szórást mutatnak. A vasárnapi boltzár nem hozott kisebb forgalmat vagy bevételt, de a nyitvatartási időket szombatonként meghosszabbították. Az idén tavasszal bevezetett vasárnapi zárvatartás nem csökkentette a vásárlói forgalmat a nagyobb üzletekben összességében. A hétköznapok zsúfoltabbak, illetve a szombati nyitvatartási idő lett hosszabb szinte mindenütt. A törvényi változás miatt jellemzően nem kellett dolgozót elbocsátaniuk az üzleteknek, sőt a multiknál, ahogyan néhány régióban a kiskereskedelemben is jellemző a munkaerőhiány. A nagyobb üzletláncoknál az alkalmazottak bérét korábban a vasárnapi pótlékok emelték, sok helyen ez most hiányzik. Azóta volt olyan hipermarket, ahol 10% bérkompenzáció történt. Ám több multicégnél még mindig minimálbér körül kapnak a kereskedelemben. A magyar üzletláncoknál dolgozó eladók viszonylag jó helyzetben vannak munkaidő és a bér tekintetében is. Az átlagbér tulajdonképpen a Szabolcs-Kop ZRT-nél az országos szintet meghaladja. A szerencsére tulajdonképpen, mivel nekünk nem volt bérkiesés a dolgozóknak, ebben az évben is egységesen emeltünk bért minden dolgozóra. Tehát nem csak a bérminimum az dolgozó kollégáknak, hanem az összes kollégának egységesen, és ez tavaly is így történt. A boltok továbbra is úgy tudják megtartani a bevételeiket, dolgozóikat és a vásárlóikat is, ha jó áron, jó minőségű termékeket tesznek a polcokra. A témában vendégünk Vida Sándor, a KASZ régiós vezetője. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ugye, amikor a vasárnapi boltzár kapcsán beszélgettünk, akkor még voltak olyan hangok, hogy egy olyan hatása lehetett volna a vasárnapi zárva tartásnak, hogy itt ebben a régióban is akár munkaerőfelesleg keletkezhet. Tehát önök akkor is azt mondták, hogy ez nem igaz, mire alapozták ezt? Igen, hát mi úgy gondoltuk akkor is, hogy a forgalom az növekszik, természetesen, és ez alapján annyira le van már gyengítve a kereskedelemben dolgozók létszáma, hogy éppen ezért a forgalom növekedése miatt éppen ezért nem lesznek elbocsájtások. Viszont néhány régióban arról lehet hallani, hogy munkaerőhiány van. Ez némileg ellentmondás ennek. Lehetséges, hogy azokban a régiókban, vagy azokon a területeken, ahol más szférából, nem csak a kereskedelmi szektorból mennek akár külföldre dolgozni, vagy vállalnak munkát külföldön, lehet kérdés ez egyáltalán? Természetesen, tehát ketté kell választanunk azért a nyugatot és a keleti régiót. Az igazsághoz hozzátartozik, hogy a nyugaton teljes boltlétszám megy át az osztrákokhoz dolgozni, tehát annyira nincs munkás ember, aki dolgozon a boltokban. Itt a keleti régióban pedig ugye egyértelmű, hogy a vasárnapi boltzár miatt nincs szakember, hiszen a fizetéseknek kb. 20%-át jelentette a vasárnapi pótlék. Tehát nagyon megoszlik ez. Bizony szakember hiány van itt is, tudni kell, hogy helyentes kollégák nincsenek azért üzletekben. Tehát vannak szakember hiányok itt ebben a régióban. És pontosan azért, mivel nagyon kevés a fizetés, tehát a bérek nagyon alacsonyak itt. No, hát a bérekben vannak még nagyobb eltérések természetesen. Igaz az a kereskedelmi alkalmazottakra is, hogy a nyugati megyékben ha maradnak, vagy maradnának ezek szerint, többet keresnének, mint a keleti, vagy az alföldi régióban? Igen, több bért kapnának mindenféleképpen. Sőt, voltak ráutaló jelek, hogy innen keletről is tudnának biztosítani nekik például szállást, hogy átmenjenek a nyugati régióba, és hogy ott dolgozzanak, de egyáltalán nem reagálnak erre a kollégák. Inkább elmennek különböző üzemekben, ahol három műszakban dolgoznak, és ott túlpályát keresik, mint a kereskedelmi szektorban. Tudni kell azt, hogy a versenyszférában a kereskedelmi szektorban fizetnek a legkevesebbet. Sajnos ez így van. Hogyan alakult a kereskedelmi alkalmazottak munkaideje, munkaterhe most ezzel a vasárnapi zárvatartással? Az az igazság, hogy nagyon le vannak terhelve a kollégák, tehát a hétköznapokon. A hétköznapokon, így van, a hétköznapokon, hiszen mindenki megpróbálta a vasárnapi kiesett forgalmat azért a hét többi napjára áttenni.
főleg a péntek és a szombat, ami nagyon megnöveli a forgalmat, és bizony látszik, hogy nagyon leterheltek a kollégák. Éppen ezért kellene sokkal több alkalmazottat foglalkozni, szakembert. Éppen ezért mennek el, hiszen nem bírják azt a nyomást, azt a stresszt, ami éppen kialakult egy-egy ilyen időszak alkalmával. És egyszerűen már vannak olyan cégeink is, ahol a bérek viszont összecsúsztak, ahol egy szakmai garantált bér, ugye 122 ezer forint, és egy kezdő is annyit kap, valamint egy 10 éve ott dolgozó is annyit kap. Éppen ezért nagyon fontos, ami a bejátszásban is elhangzott, hogy igenis a béreket, azokat emelik azoknál a kollégáknál is, akik már régebben lojálisak a céggel, és ott nincsenek összecsúszva bérek. Tehát, de sajnos nagyon sok ilyen cégünk van, ahol összecsúsznak a bérek is, és egyáltalán nem. Ugye a bejátszásban az is elhangzott, hogy nem mindegy, hogy milyen üzletláncnál dolgozik az eladó, vagy milyen tulajdonú üzletláncnál dolgozik az eladó, avagy kiskereskedelemben dolgozik, mert a bér attól is függ, hogy melyik helyen mennyit adnak. Önök folyamatosan harcolnak a bérekért, és volt már olyan multicég, ahol el tudták érni azt, hogy bérkompenzációt hajtsanak végre. Egy multicég nemrég bejelentette, hogy azt a 10%-ot, ami ugye a vasárnapok miatt kiesett, azt visszaadja. Mi lenne a távlati cél? Mi lenne jövőre a cél? A KASZ hogyan tudja az érdekeit érvényesíteni a szférának? Egy nagyon-nagyon kemény bértárgyaláson vagyunk túl, amit kimondhatjuk nyugodtan, hiszen ez a bérfejlesztés, ami 10%-os és két szemjegyű, ez október 1-től már él, ugye ez az Orsannal tárgyalt a szakszervezetünk, és ez egy versenyhelyzetet teremt az Orsan számára, és úgy gondoljuk, hogy a kereskedelemben résztvevő többi nagy cég, multicég is megpróbál egy ilyen bérfejlesztést végrehajtani, hiszen mondjuk végig azok a szakemberek, akik most azért 10%-kal több pénzért oda mennek ehhez a multicéghez, azok most mondjuk a karácsonyi forgalommal kapcsolatban is előnyt fognak érvezni. Tehát a cég előnyt élvez a szakemberek által, hogy ők ott vannak. Milyen bértárgyalásokat fognak kezdeményezni a következő évre vonatkozóan, nem csak a bérekre, hanem kafetériára, mindenre gondolok itt? Mindenképpen előirányzott ugye a két számjegyű bérfejlesztés minden cégnél. Tehát mi azt szeretnénk elérni, hogyha ez a két számjegy meg lenne. A másik azért nagyon fontos dolog lenne, hogy a minimál bért azért 30%-kal szeretnénk, hogyha meg lenne emelve. Nagyon fontos, hogy végre már a kereskedelemnek presztízse is legyen, és azok a szakemberek is visszajöjjenek a cégekhez, akik eddig amiatt mentek el, mivel nem voltak megelégedve a bérrel, hiszen ez a legalacsonyabb a kereskedelem szektorban. Úgyhogy ezt tartjuk a legfontosabbnak. Hát a tárgyalás, mindig a tárgyalásokon derül ki különben, hogy meddig tud elmenni egy cég, és hogy mi azt, hogy tudjuk, hogy próbáljuk még ezt följebb küzdeni, tehát ezt a bértárgyalásnál. Van egy keret, ami mi szeretnénk ezt elérni, és hát mindig az adott cég vezetéssel, az adott helyszínen dől el egy-egy ilyen bértárgyalás. A bérek is vonzóvá tehetik ezt a pályát a fiatalok számára, hiszen tartósan munkaerőhiány akkor is keletkezhet, hogyha kevesen választják ezt a szakmát netán. Nagyon szépen köszönjük, hogy eljött hozzánk. Én köszönöm a lehetőséget.